Na hello, sziasztok, üdvözöllek titeket egy újabb csodálatos, fantasztikus streamben, ahol a kedvenc játékom második részével fogunk játszani, ami nem más, mint az Alan Wake. Úristen, eljött ez a pillanat is, sajnos a premier idejében nem tudtuk még beszerezni az Alan Wake-et, nagyon sok minden volt, ugye, hogy többször is beszéltük itt a csatornán, 2023, nem is erre a képernyőre akartam váltani, egy pillanat, hanem erre. Szóval rengeteg minden történt a csatornán, illetve a csatornán, az életemben, de a csatornán is történtek dolgok, mint látjátok, tök új overlay, már régóta terveztem, csak vártam valami nagy alkalmat. Idén volt 4 overlay, úristen, belegondolva az idei év a 4-es számjegyébe telik, nem teljesen igaz, mert a podcasthoz ahhoz volt egy 5., de hát azt azért nem számítom annyira overlay-nek, az egy teljesen más műfaj volt, úgyhogy röviden, tömören ennyit. A 4-es szám nagyon erősen jelen van idén az életemben. Ez most így realizálódott, nem jelent semmit, de érdekes számomra. Úgyhogy, ami most következni fog, ez az Alan Wake végigjátszása. Elég nagyon ügyesen kidodzsoltam minden információt, minden streamet, videót, képek egy-egy szembe jött, de szerintem olyan nem, ami bármi élvezetet elvenne. Ezt továbbra is igyekszem fenntartani. Úgyhogy nincs más hátra, mint lassan előre. Úgyhogy a Discordon, a Discord csatornámon, mindjárt beírom a parancsot, csak ahhoz egy kicsit itt nyújtózni kell, meg bénázni. A Discord csatornámon, elnézést, van egy külön Alan Wake, szia roller, hello, külön Alan Wake-et, minek mondjam ezt, előzmény, az előző résznek a sztoriát összefoglaló szekció, szövegesen, illetve egy videót is beraktam, amit egy youtuber csinált, hirtelen mit eszembe, hogy kicsoda, úgyhogy aki nem ismeri a játékot, az mindenféleképpen nézze meg. Én a megjelenésekor kezdtem el játszani még az első résszel, teljesen legális forrásokból, de hát ez van, fiatal voltam, kellett a pénz másra, és annyira megfogott a játék, hogy szerintem elkezdtem ilyen este 7-8 körül, és egy húzamba toltam. Talán egy csütörtöki nap volt, egyetemista voltam, pénteken nem volt órám, és szerintem hétfő estig, kedd estig toltam. Hát na ja, úgyhogy nagyon magával ragadott a sztori, mindig is szerettem a sötétet, meg ezt a sötét fényharcát imádom. Úgyhogy nagyon izgulok, milyen lesz a második rész. Kritikákat, olyan szinten ilyen pontszerű kritikákat olvastam. Nagyon sokan tippelték, az év játéka lesz. Szerintem ma reggel, amikor felébredtem és nyomkodtam a telefonot, mert hát hogy kell kezdeni egy reggelt, mint telefonnyomkodással, akkor realizáltam, hogy a évjátéka, nem tudom milyen awards-on, Game Awards, 5. vagy 6. lett. Hát jó, ez van. Nem kell, hogy mindenkinek tetsződjön, illetve 1-2 szalagcímet olvastam, és azt mondták, hogy akciójátéknak nem kiemelkedő, de thrillernek, horrornak, várjál, inkább thriller, elsőrangú. De az Alan Wake mindig is a sztoria miatt volt zseniális. Úgyhogy én azt mondom, váltsunk egy képernyőt. Meg is történt, elrakjuk eztet, és nincs más hátra, kontroller bekapcsolva, hogy elindítsuk a játékot. Jó, hát az első jelenteket egy picit nyomkodtam, körülbelül 6-6 másodpercet mentem jobbra, nézegettem, hogy körülbelül úgy lássam, hogy minden oké-e. Kipróbáltam a legbrutálabb grafikával, futott, bár ott már éreztem, hogy FPS az nem olyan sok, ha bár processzort 38, GPU-t 80%-ig használta ki, mindegy. De nem is pofázok tovább, megnyomjuk a startikont, és induljon a csoda. Ezt nem is néztem, ez mondjuk most eszembe jutott, hogy játék hangereje, ez jó van-e beállítva?
És szerintem nem. Hangos lett volna. Talán így. Majd kérlek jelezzetek vissza, hogy a hang jó-e. Jó, köszönjük a Destiny 2 reklámot, azt eltüntetjük, Beti, még nem látjátok. Én már látom, hogy tűtődik itten valami. Nyilván stream előtt kipróbált. Tökéletes, jó van. Jó van. Vizú roller, hogy vagy? Hogy telt ez a kellemes szerda? Meg ez a hét? Újsága nem létező Németországban. Ja, bocsánat, ezt eljátszottam, amikor kipróbáltam, én vártam, hogy saving icon, hogy majd eltűnik, de itt arra vár, hogy én nyomjak egy gombot. És srácok, első jelenet. Ami nagyon tetszik, ja, ezt meg akartam mutatni. Nem egy nagy dolog, de nekem ez volt az a pont, ahol azt mondtam, hogy ebben a játékban gondolkodtak a fejlesztők, és átgondolták, hogy mivel tudnak a játékosoknak kedvezni. Interfészeknél ki tudod választani, hogy autó, Xbox vagy PlayStation, attól függően milyen kontrollerrel játszol, egy pillanatnyi problémád se legyen. Egyébként szerintem jól van portolva. Nyári gumi, én is azzal tudom. Jó. Ez a hiperakusztikus filter, filters to decrease high pitch sounds like bird calls. Nem kell. Hogy beszéd közben fog vibrálni a kondú. Nagyon jó, nagyon jó. Oké. Mercedes-szel mászkálsz ottan a nem létező Németországban? Hát ez nagyon autentikus. Jó, cosmetics az nincs, szerintem. Nem is baj, nem tetszik az alap. Lehet, hogy illet volna megvenni, de majd maximum megveszem a... Ja igen, ezt akartam mondani, amikor megvettem az előző játékot, annak idején kijátszottam. Utána megrendeltem a gyűjtői verziót, ami egy másodperc türelem, mindjárt néző meg. Hát megvan, csak azt nem tudom, hogy hol, de arra emlékszem, amikor költöztem, akkor a kezembe volt és elraktam biztosan. Úgyhogy most nincs más hátra, mint megnyomom a continue gombot és figyeljük a csodálatos történetet. Roller a hang az jó, játékot lehet hallani, nagyon halkan zenél, lehet, hogy túlságosan lehúztam, egy picit húzunk rajta. Mert talán így jobb lesz, de kérlek majd jelezz, hogyha valami nem jó. Amikor leütnek a földre, dodge-olj, megelőzd a tovább. This will also allow you to get back on your feet quicker. Kicsit halk. Az én hangom is, mert a mikrofonnal annyit szórakoztam, és az elvileg most sose lesz tökéletes, de közeledik. Hülye vagyok. Options. Nem continue-t akartam nyomni, hanem new game-et. Normál legyen normál. Bár amint mondtam, a sztori a lényeg. Sétáltatod blokkit? Most jó mind a kettő. Szuper, kicsit főhúztam, mert szerintem túlságosan lehúztam. Akkor continue. Back to the beginning. We all come to a story with hopes and expectations, looking for an answer.
Sometimes it would be better to live with that hope without ever knowing the full story. Igen, néha a sztoriba várjuk ezt a reményt és a lezárást, de néha jobb lenne a sztorikat úgy hagyni, és nem megtudni, mi a vége. Körre van jó. Úristen. Oh, kirázott a ideg. Imádom. Úristen. A horror sztoriba... But trapped by the genre, we are all ripped to pieces along the way. Most a horror sztorikról mesél, hogy a horror sztori... Szörnyek vannak, meg gonoszok. De mindannyian folyamatosan sérülünk közben. Szem az a sztori, amiben reménykedett. Szem az a vége, amire számított. Maga a történet, a szörny. És a szörnyeknek rengeteg arca van. Veszve. Sötét. Szükségem van. Mire? Mutasd nekem. Mit? Ez egy már értető ilyen papa. Kimensz a tóból. Nagyon kusztusos. Egy nagy fenék van az arcomba. Oh my god. Jaj nekem. Nagyon kusztusos bácsi. Istenem, de gyönyörű ez a játék. De még azt nem láttam. Hello! Elmennek. Oh. Jaj. Az első akadály. Úristen. Gyerekek, én 13 éve várom ezt a folytatást. Ez a hang. Erre kell menni. Jó, most suttog az erdő, nagyon örülök. Jó lesz ez! Mennyit elte? 2 perc? Szó, hogy megélték. Mi van odaírva? Camping, dines... Micsoda? Nem tudom elolvasni. Camping do's and don't tell. Do don't. Jó. Jézusom, de szép ez a játék. Sprint. Ó, tudok futni. Hát ez túlzás, hogy futok. Meg kell amit futnom. Jó.
Ó, fény, fussunk a fénybe. Nem tudok átmenni, jó? Akkor nem futunk a fénybe. Jézusom! Mit kéne Kult is te? Oké. Kultusz. Bazd meg. Hosszú életű karakter volt. Megismertük Dagadt Pöcsös bácsit, aki kimászott a tóból, sétált az erdőbe, majd megdöglent, ahogy kell. Ért 2 percet. Úgy látom, bekeményített a játék keményen. Ó, sajnálom. Szia, Roller. Hello, hello. Örülök, hogy itt voltál. Jaj, de nagyon jó ez a title. Istenem. Azt a kurva. Matthew Poretta. This trip might take a little longer than I thought. I'm sorry I've been gone so much lately, Logan. Oh my god, Mom, it's not your fault people get all murdery. What happened? Just work stuff. Right. Just work stuff. Ő lesz az, azt mondom, hogy van egy FBI ügynök, hogy ezt az játék elején is láttuk. Mondom, ő lesz az. Spoilers. Spoiler. I'll let you get back to the show. You were supposed to wait and watch with me. I love you both. This is what happens when you go on work trips, Mom. Love you too. And say hi to Casey. Tell him to stop brooding so much. Logan? I will. Bye, kiddo. Szia! Logan thinks you should try cheering up. Kicsit merevek az arcok. Snarky kid. Okoskodó kisgyerek. Kitől örökölhette ezt. Ha, de egyszer. It can't be a coincidence that another body turns up just as we arrive in town. Feels like the killer's leaving us a message. Mi ez? Nem lehet véletlen, hogy egy újabb test tűnt fel, amikor érkeztünk a városba. Mintha a gyilkosok adnának üzenetet. Okay. Any words of advice? Don't die. Nothing that would cheer anyone up. Bármi tanács? Semmilyen, amit Clay Murphy. Ja, azt hittem Cillian Murphy. Here we are. Cauldron Lake. Time to get to work. 13 év, te jó ég. Jó, akkor behozták az X-alkotás életérzést is, ezt tetszik. A deputy was supposed to be here to show us to the crime scene. Jelenné serif helyettesnek. So where's the deputy? A kocsi, ahol a helyettes. Megette egy medve? Megnézem azt a térképet. Return egy invitation. Ez ilyen fejezetszerűen hangzik. Worth memorizing before we get swallowed up by the trees. Nightmare Territory. Nagyon jó. Pillanat. Azt nézem, hogy nincs bekapcsolva valami szinkronizáció. És
Sajnos kicsit lejjebb kell vinnem, mert nagyon picit, mint ha akadna. I think I hear someone. Jó. Itt a map. Tudjuk megnézni a térképet. Ez is új dolog. Vanilla Pass. General Store. Which is level. Beszédesek a nevek ebben a játékban, erre figyelni kell. Caldron Drake. Aha. Witchfinder Stage. Stream side. Igen. Stream, mi? Witch's Hut. Witch's Lab. Ez volt. Crowsfoot Hill. Jaj, ne a varjakat, de utáltam. Ne, megvan. Akkor nem ette meg a medve. Hey there, Agent Casey, right? Sheriff Breaker said you'd be coming by to take over the case. You're half right. Hát, sajnos valamiért most nem igazán akar úgy megjelenni minden, mint ahogy szokott. Legyen balanced. Miért full screen-en van? 50%, medium. Na, az biztos nem. Anderson. Én vagyok a felelős. Mindenki szokták mondani? Hát az ő ügye, ő vezeti az ügyet. Nem Chelsea. I just figured that, you know, that When are those damn feds gonna show up, Mulligan? the federal agent's right here, Thornton. My partner Thornton, down at the crime scene. He's not what you call the sharpest axe in the shed. Right here? What do you mean? Are they with you? Oh, shit! They didn't hear me, did they? What can you tell us about the crime scene? Mit tud a helyszínről elmondani? Mondd el a szívet. Get into that, Thornton. Well, we reckon there are some organs that are currently outside the victim's person when they should be, but you know, inside. A szívét az áldozatok kívül tanuljátok meg, ahelyett, ahol lennie kéne. Tudja, belül. Van szemtanú? Yeah, a couple out of towners. Pár Wonder what they were doing sneaking around the városi. woods at night. Gyalakott is mit csinálnak az erdőbe éjszaka. City folk, right, Thornton? But don't worry. Sheriff Breaker took them back to town a while ago. Na nézzük meg a holttestet. Hogy jutunk oda? Sure, that's real simple. Just through the hole in the fence, down the hill towards the lake, around the old convenience store. You can't miss it. Everything's been closed since the area was fenced off. The store, the campground, all of it. Hey, Mulligan, tell them I'm here waiting. I'll show them around. They got it, Thornton. Before we get to the crime scene, there's time to review the facts of the case so far. Make sure I'm seeing the clues clearly. Ez fura, a víz az olyan... Baseboard. Furán fodrozódik. Ezt nem tudom miért van. The mind place. Ó, My elmepalota. version of the mind palace technique. To sift through clues and work the case. Aha! And the mind place again for each case. Using each field office as Pillanat, kikapcsolom a direct lightingot. Hát... Nem igazán úgy, mint ahogy én reméltem azt. Focality, medium. Ray tracing, lóra jó lesz.
Nem kell. Se kell. Jó lesz talán. A model in my head. Tehát The facts are on the board. ez itt az elmepalota, ahol a sztori a nyomokat össze tudja rakni. Everything we know about the previous murders. Az előző gyilkos. Worth taking another look. Nézzünk rá még egyszer. Oké, goals, 2 cases. Ja, várj, így mozgatni kell. Átérté, zoom. Bruising on wrist and legs, horzsolások a csuklón és a lábon. Mélyvágás, vagy szakítás inkább a mellkason, hiányzik a szív. És minden test föl volt puffadva. Murder method. You are now free to navigate in the... most szabadon navigálható. Enyhe eltérések a gyilkosságokban. A felpuffadás az egyetlen közös a testedben, de nem ezek a halál oka, minden esetben egy mellkas trauma. A vizet postmortem pumpálták beléjük? Kvázi. Minden áldozat 2010-ben tűnt el, ugye az első játékmenedzsere. No other commonalities, nincs más közös, nem közösség, minek mondják, ez összefüggés. Ted Lane, fogorvos, szúrseb, felpuffat, horzsolás csuklón, Wendy Davis, tanár, ez is, hatalmas mellkasi sérülés, Percy Wolfe, egy boltulaj, horzsolások, szív eltávolítva, figura tetoválások, aha, killer profil, a gyilkos profilja, elnézést, postmortem tetoválás a holttesteken, ez jellemző rá, az áldozatoknak nincs semmilyen, minek mondják ezt, úristen, de nem jutnak szembe annyira szavak. Tehát az áldozatokban semmi hasonló nem volt, semmi közös, és ennyi. A mellkas traumák hasonlóságot mutatnak a hentes technikákkal. Ja. The previous murders, az előző gyilkosság. Van itt még valami? Killer profil. Nincs. Távolodhatunk. Goals. Get the crime scene. Meet. Oké. Cases. Még nincs. Look around. Mit lehet itt még körülnézni? Nagyon. Semmit. Bizalmas az akta, hát ez meglepő. Mondjuk, hogy kikapcsolta a Ray Tracing-et, így viszont feljebb rakom a grafikát. Ha. Szerintem anélkül az jó lesz. Quality, jó. Meglátjuk, milyen lesz így. Jó, hogy itt még lehet menni? Ó, bocsánat. Érdekes az elmepalotája csajnak. Ó, és itt is szaros. Ő a kislánya, gondolom, mert nem tudunk ránézni. Goals, get to the crime scene. Aha. Jó, és ezzel tudom kilépni. Jó, hogy itt lesz tovább térkép. Aha, mert itt van a Caldron Lake, ahova Ellen Wake ment. Nem bírja, sajnos.
Most Umbert azt kikapcsolom, az nem kell. Close to cracking it? We're just getting started. Let's head down the hill to the crime scene. Na, menjünk a helyszínre. Így se csúnya, de hát azért ennél erősebb gépen még szebb tud lenni. Aha, így van, ahogy így futok. Van egy pisztolyom. Charm slots let you equip charms to enhance Saga's abilities. Only charms can be equipped in the charm slots. Jó, van ilyen standard issue FBI sidearm, semi-auto no low recoil and moderate stopping power. Aha, és lőszer. Úgy kellett elővenni a fegyvert. Jó, hát most... Hey, Casey. You putting me in charge. Why now? Look, Anderson, you're a better detective than I am. Jobb detektív azért lett. Ja, francba akadt meg. Are you thinking of retiring? You know what happens to cops who say this is their last case. Vissza akar vonulni a csávó, és figyelmeztette a csaj, hogy tudod, mi történt a rendőrökkel, akik azt mondták, ez az utolsó ügyünk. Gondolom meghaltak. Deep. Stairs are out. You okay to jump down? Aha. Hello. De nyomom. Oké. Okay. Madarak, ebben jelentében félek tőlük. Jaj, hollókkal való harcolás, Isten, ment az árnyhollókkal. Szörnyű volt. Túl soké. Pályafeje, túl soké. Zseniális ez a szöveg. Túl sok fa. Fúj. Utána természetesen túl soké. Nem egy rossz hely meggyilkolni. Visszatérhetünk a természethez, ha úgy érzed. Damn. Should have brought an umbrella. I like the rain. The only thing around here that feels like home. You think the local law had the sense to put up a tarp? If they did, next coffee's on me. Igen, az LMV-k egyet is azt Generalstól. Hogyjáknak tervezték Open World-nek, de annyira hangsúlyos ez ebben a játékokban a sztori. Fura hangja van a csávónak. Bazd meg. Én Ray Tracing nélkül se csúnya. Deputy Thornton, I take it. That's me, at your service, ready to get this case solved. Azért próbálgatom, mit lehet kihozni belőle. Azért nem gyenge a gépem. Screen space, ez mi? Controls how well on screen elements are mirrored in reflections. Az jó lesz Luna. Ezt szedem ki. Az hülyeség volt. Igen, ezt nem. Jaj, nem ezt akartam. Ez... Hát az első stream az olyan erről fog szólni, úgy láttam, hogy azért ki akarom tanulni. Hogy lehet kimaximalizálni. Nem? Vedd már ki. So,
FBI, huh? That's so cool. Hunting down Nem, sajnos. Sajnos ray tracinget el kell felejtenem. Sajnálom. No mindegy. Közben le lehetném ilyenekre. You forgot the UFO cover-ups. Those are real? You guys hiring? Ez jó. Foglalkozom én? His body, shall we? Now this is the scene of the crime. We found him on Nem the érkeztünk a helyszínre. table. We didn't touch nothing, you know, procedures and stuff. Thanks, Deputy. No tarp. You owe me a coffee. Okay, let's start by examining our guest of honor. Does this fit the MO of the previous murders? Step 1. Examine the corpse. Vizsgáljuk meg. Body is positioned on the table. Ritualistic. You unlock your first key image. You can place it on the caseboard inside the mind place. Aha. Most tudom felrakni a mind place-be. A caseboardra. Hello, Saga to see active clues. The key image can be selected with A and placed on the caseboard. Aha. Another body turns up just as we arrive in town. Coincidence? Újabb test tűnt fel, amit megszerző. Összefüggés? Vagy ez a véletlen? In the woods near Brightfall. Brightfallhoz közel találtak egy testet. Tökéletes időzítést. És meg kell vizsgálni, hogy ez a mi sorozatgyilkosunkhoz köthető-e. Please it feel prompt new question. Minél felrakok egy kulcsképet, vagy ilyen esetképet, egy új kérdést fog generálni. Objects are viewable at the caseboard in your goals. Aha. Investigate the crime scene. Jó. Aha. A Sherlock Holmes-os játékokra emlékeztetesz. Ez a szíve. Hagyta. Ha. A gyilkos itt hagyta a szívet a test mellett, igen. Inside stab wound. Chest cut open. Heart removed. Jól összefoglaltad, amit eddig láttunk. Kézbord. Ez a kézbordba kell ugrálni majd folyamat? Ugh. Igen, a szív az így kivágva, meg ott hagyva. This cruise can be placed on the... Igen. Nem tudom most mit kéne csinálni, hogy ezt miért nem engedi. Doesn't make sense. Micsoda? This cruise can be placed onto the open... Ja, aha. This is consistent with the previous... Ez megegyezik az előző gyilkossággal. Az áldozat élt még, amikor megkötözték. Egyezik a többi üggyel.
Nézzük a többi üggyel. Jó. Reméljük oda? Nem értem, mit kell csinálni. Look around. Oké, tudjuk, mit kell itt csinálni. Open question. Gyorsan elakadtam. Ja, itt van a question. Heart removed from chest, that's nice. strapped by the wrists. Definitely matches the previous murders. But this time the heart and the straps were left behind. More clues to work with. This makes 4 murders that we know about. The clues have resolved the open questions and unlocked a deduction. Tehát a nyomok feloldottak egy új nyitott kérdést, és unlockoltak. Bocsánat, megnyitottak egy új kérdést, és unlockoltak egy deduction, egy következtetést. As you advance the investigation, new questions will be unlocked, updating your goals. Aha. You can check the update goals by pressing Y. Read the crime scene. Learn more about the victim. Aha. Vizsgálja meg a helyszínt, tanulják többet a gyilkosról, vagy ismerje meg jobban a gyilkost, meg az áldozatot. Victim. Talk to someone. Killers. Find evidence. Jó. Who is our victim? Who killed him? Need to find more clues. Multiple people were here. Multiple killers? Large amount of blood on the table. Rengeteg a vér az The asztal. victim died here. Any idea who the victim is? Önöt lett ki a gyilkos? Tudom. Nightingale. Ó, FBI-os volt, és 13 éve költözött a városba. Milyen meglepő. És azóta nem hallottam róla. Mostanáig. Nightingale. Robert Nightingale? Ó, igen. Biztos ismerte. Fegyvertársak. By speaking to people as well as by examining your surroundings. Tehát nyomokat emberekkel való beszélgetéssel és a környezet vizsgálatával lehet szerezni. Milyen meglepő, mint a való életben. Szóval, tudjuk, hogy Robert Nightingale volt, FBI-os, 13 éve, 2010-ben jött a városba, ugyanakkor a LMV sztori indult, és akkor tűnt el, azóta senki nem hallott róla. Nem tudom, mit checkingelünk ki, de... Tudtam, hogy ez Robert Nightingale. Aha. Ez mi? Heavy blood. Multiple sets of footprints. Rengeteg lábnyom. Heavy blood on the splatter table. Ez olyan melyik kérdéshez fog tartozni.
fingerprints, indicating multiple killers. Quite the party. Több elkövető volt jelen. Messzi piszkos, hát ez a nem rendezetlen, tehát ilyen koszos rendezetlen jelent a Messi, de hogy összejárkálták a helyszínt. Ez egy ilyen élvezeti bűntény volt. Premeditated, azt itt nem tudom, mit kéne, hogy jelentsem. It's unlikely or close was working. Igen, biztos, hogy nem egyedül dolgozik, de feeling made them lesz. És volt alapos a munka. Elég közel van egy ház. A creepy twig sculpture? Ez egy álomfogó. Aha. The flashlight. Ó, ez a jel... Nem tudtam én. Hey there, Mr. Deer. You remind me of a dream I had. Ó, hogy a csaj álmodott a szarvassal. Ah. Jaj, ez mi az Isten volt játék. Ja, ezt a kamerát úgy látom, nem kezeli jól. Ez legyen egy figyelmeztetés, kedves behatolók. Or the skin holes it lives in its wake, but what if it's not true? What if something else, something less natural and much more man-made, intentional? I say the lake is not formed, it's designed. Aha. Tehát itt a tóról ír a behatolókról, és azt mondja, igazából eddig ott tartunk, hogy feltetőleg ez nem csak úgy vulkánikusan keletkezett, hanem valaki megtervezte, valami természet feletti vagy az ember. Ezt nem értem. És hogy, tehát, hogy valaki megtervezte, és hogy célja van. A tó egy ilyen rejtek hely. Nyugodt felszín alatt. Secret machine ready to be. Tehát a nyugodt felszín alatt rejtőzik egy titkos gépezet, és arra vár, hogy beindítsák a gomb megnyomásával. And the people, és az emberek a gomba, a nagyházban vannak a tó mellett, készülnek, tudom. First drawing, waterline, real caldera is made from volcano, lava, second drawing, waterline, engineer structure, strain machine, zoom. Értem. Hát, jó. Hát végigolvastuk. Nincs mit olvasni. Nem tudom, itt mit kell csinálni. Exit. Hey, Casey. What's the far's favorite shape? Please, Anderson. Just one case without the A triangle. I don't get it. Yes, you do.
you're probably trained to joke about it, right? Jaj. Tudom, hogy kire lehet majd itt számítani. Average Joe. Anderson. Hey, let's get back to work over here, can we? Jó. So you knew our victim. Well, I didn't recognize him in his current state. Nem is ismerte, de nem ismerte fel. Quantico. Találkoztunk Quantico. Cases together. Találkoztunk egy idén. Killed in the field, he went off the deep end. Akkor a társa meghalt, akkor leléped. Mi történt utána? Kirúgták? Sue has been missing since 2010. So what happened to Nightingale after the Bureau let him go? I only know the rumors. Depression led to booze, booze led to paranoia. He got some wild ideas in his head, chased ghosts until he fell off the map. Guess he ended up here. I bet there's more to that Tehát story. általában az állam kirúgták, felmondott, ezt most nem értettem, és utána elkezdett a bűntudat miatt, hogy a társa meghalt inni, az éves paranoiáz vezetett, és ilyen Nightingale went missing 13 years ago. szellemsztorik rentek rá. Same as all the other victims. Akkor tűnt a jutott többi. Makes me Ez egy wonder what nyom, was vagy mi going egy... on that year. Probably something this town wants to forget. Ebben a városban valami felejteni akar. 2-es, 3-as. Még 1-es. Someone was drinking beer. Valaki They sorozat. spent time here. Waiting. Töltött itt. Vált. Ezt a kis piros szart próbálom. Itt van még valami? Ó, horgászbot. Someone left in a hurry. Knocked the tripod over. Was it for a camera? I think that's everything. For now, at least. Anything clicking yet? Nem tudom, nézzük a baseboardot. Szóval a case native went off deep. Robert Nightingale, ex-FBI, came to Bright Falls 13 years ago. Robert Nightingale volt FBI ügynök, a mentális állapota megkérdőjelezhető az eltűnése pillanatában. Megkérdőjelezhető volt. Eltervezett vagy spontán volt a gyilkosság, ugye ez egy kérdés. A gyilkosok hozták ide? Hogy egy kamerát szereljenek föl? Valami fura filmet? Snuff, az nem tudom mi. Fura filmet akartak forgatni? És ez is ide jön. Egyre valószínűbb, hogy nem They spontán. planned for the murder to happen here. Megtervezték a With gyilkosságot. equipment ready. They were waiting for him. But why Nightingale? Vártak rá, de miért nem Missing for tényleg? 13 years. 13 éve eltűnt. Persze benne volt a tóban. Why now? Miért itt? Miért most? Mi a fasz? Profiling. A Get into profilozás. the subject's head. See what they saw. Menjünk az Feel áldozat what they fejben. felt. Lássuk, amit ő, érezzük, Use amit whatever I ő. know about them to guide my intuition to a revelation. Piece it together. Az meg. Ha, itt tudunk profilozni. Arra nem jól van. Használd az intuícióit. Mi? A szága can discover new clues. Ja, a szága, bazd meg, a csaj neve. Szága fel tud fedezni új nyomokat a profilozással. Az emberek érdeklődésének profilozásával. Na nézzük. Missing person, ritual murder. Nightingale was chosen as the victim. Why? Flip the switch. It goes click. With the switch. Lights are off. Lights are off. Somebody's home.
Valaki otthon van. Valaki otthon van. This wasn't some random act of violence. This was a ritual. A Nightingale a component. Ez egy rítus volt, és Nightingale volt az egyik More like a container for something. komponens. Tudok jobb magyar szót rá. Ez nagyon Nightingale jó. was chosen as the victim. Why? Ez kurva jó. Kattintsd a kapcsolót, a fény kioltódik. This wasn't És some nem, random act of make violence. the switch, This was a ritual. A Nightingale a component. kattintsd a kapcsolót, és kattanni fog a fény, More like a container for something. kihalszik. Valaki otthon van. Valaki otthon Agent van. Nightingale has been MIA for 13 years. 13 év eltűnt. How did he end up here? Hogy került ide? Up from the lake that's not a lake. It's dark. He was there too. You are not allowed in the lake until he says otherwise. Robert Nightingale came from the lake before his murder. Jó, miért jött ide? Yeah. Hova fogunk jutni? Jaj, bocsánat, a tóból jött. Can feel the Nightingale came from the lake, but why now, after 13 years, where has been? Tehát Nightingale a tóból jött elő, de miért most? Miért 13 évvel később? Hol volt eddig? Jaj, várjunk. Up from the lake that's not a lake. It's dark. Ó, nem egy tó, sötét. Ő is ott volt. Out in the lake until he says otherwise. Nem engedett számodra belépni a tóba, amíg másképp nem szól. Up from the lake that's not a lake. It's dark. Hol fel, nem egy tó, sötét. Ott volt ő is. Neked nem engedett belépni a tóba, amíg másképp nem mondja. Nincs más nyom. Ó, itt is van valami. This mug always cheers me up. Nem a legrosszabb anya, ez a végre mindig fel vidít. Na, úgy látom, itt végeztünk. The lake is connected to Nightingale somehow. Sure. Casey, let's take a look down by the lake. Lead the way. Sounds good. This way, right? Right. Well, okay. Well, I'll just wait here. Menjünk le a tópartra. Mutasd az utat, a sheriff meg itt vár. A hős. Mondjuk ő maradt a hullával. Anderson, did something happen at the lake? I think Nightingale Vagy came megérzés, from that Anderson. direction, from the lake. Bart Anderson. Na, imádom ezt a nevet. They were waiting for him. When you're ready, I'd love to hear what you put together so far. Sure. Végeztünk, kíváncsiak, mit raktál eddig össze. Nem bonyolult. Nightingale was out in the woods alone at night, possibly nude. The killers knew he was here, ambushed him, dragged him to the campgrounds, strapped him to the table, cut his heart out. But then they were interrupted by those witnesses, the Bookers. The job is unfinished. That seems pretty complicated to me. What was this guy doing skinny dipping at this time of year? Haven't figured that part out yet. Lots of questions. Lots of answers for us to find. I didn't know trees got that big. Most ott fel kell korálkodni. Creeps. You need to get out more. Kirász tőle a hideg. Gyakrabban ki kéne jönnöd. Ó, egy There's a piece sztori. of paper on the ground. Tracks. Barefoot. Jó, Nightingale? csupasz láb. Nightingale? Come out from under the boulder. It makes no sense.
Erre járt Nightingale. Csak nem egy elemvék történet. A page full of text on one side. Not a printout. Written with a typewriter. Old school. Azaz. Lines scratched out and edits added with a pen. Like a manuscript. Ez az. Egy történet, egy lapja. Egy gyilkos üzenetet, hogy írógéppel írt. The text is about us. Rólunk szól. The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. And then there was the page they found. A gyilkos egy volt közülük. Robert Nightingale, FBI ügynök. A papírt mentem. Megtalálták az első lépés. Tehát, hogy megtalálták a lapot, ugye ezzel indul a történet. Szavakat olvasnak, a szavak üzenetté állnak össze. Valaki tudta, hogy itt vannak, valaki játékot játszott, egy meghívás. Hogy nem tudják elfogni. Még ha tudják is, hogy fájni fog nekik. Bazd meg, ez kurva jó. Jaj, bazd meg. Valaki filmünként, valaki játékot játszik velünk. Eljött Nightingale. Aha, itt vannak a... Can be read inside. Saga's mind place. Folyamat vissza kell ugrálni ez a kézbort, az viszont... I think he came from the lake. But his tracks make no sense. Too many unknowns doesn't make sense asking the wrong questions. Túl sok ismeretlen, nem értelmezhető. Rossz kérdéseket teszünk fel. Reading the words, these words felt like a message someone playing a game with them. Olvasd a szavakat, a szavak üzenetté állnak össze. Valaki játszik velük egy játékot. Ez nem ide jön. Kurvára nem. Hol vannak a gyilkosok? De miért így rakjuk össze? Szóval, hogy gyilkosok néznek. Szia, Tony, hello. Néznek minket. Game on. Induljon a játék. Több tudszam nincs itt. A mappen nincs info. Hopp, ez mi? Ó, a manuskriptek itt lesznek. Read. Az áldozat egy volt közülük. FBI ügynök, nem, agent, na, még egyszer, Robert Nightingale, FBI különleges ügynök. Eltűnt 13 éve. Mi újság? Ó, hát sok minden. Elindult a nagy elemvék. 13 éve várom ezt a játékot, nem úgy, mint szegény Robert Nightingale, FBI különleges ügynök, aki 2010-ben eltűnt, 13-ban megdöglent. Új stream layer, vagy minek hívják ezt? Így látsz belőle valamit. Úgyhogy megújítottam a streamet, a rendszeres streamelés mai naptól elindul. Most ezen a héten még nem a megszokott idő, meg lehet, hogy jövő héten is lesz még elcsúszás, de hétfő, szerda és vasárnap fix streamek lesznek. Ezeket majd szeretném szépen lassan felmérni, megcsinálni. Akkor LMV2 ugye ezzel indul most. Hát igazából a Heavy Rain-nel indul, de ezt a játékot, ezt úristen, de vártam. Kedvenc játékom volt az első rész. És van még új munkahely,
érdekes, nem tudom mennyire találom meg ott a számításaimat, de hát még 3 nap után nem vonok le semmit. Nyilván vannak magáncélok is, szeretném majd a szédülsz, igen? Nekem nagyon bejön, de visszaváltok. Kicsit nem nagyon terelődne a gépem, na mindegy. Köszönöm szépen, Tony, nagyon kedves vagy. Ja igen, a VIP-ről jut eszembe, át akarom rendezni majd a csatornapontrendszert. A VIP moderátor dolgokat újra gondolni. Jövőre szeretném, ha lennének értékes nyeremények a csatornán, amik csatornapont felhasználásával lesznek megoldhatóak, de ezt még tényleg ki kell találni, mert kevésbé sokkal összetettebb, mint ahogy gondoltam, már felrajzoltam mindmap-et, meg elkezdtem tervezgetni. Nagyjából ennyi. Szeretném visszahozni azt, amit már igazából elkezdtem tavasszal, ugye amikor szintén volt egy váltás. Gyorsan akartam mondani. Ja, igen. Kösz az ordítást. Hál' Isten nem játék közben toltad, mert játék közben, de nem épp amikor beszarok. Igen, a hangok azok fontosak lesznek. Ja, igen, a tematikus napokat. Tehát nem ez lesz, mint most az Alan Wake-ről, hogy egy játékot tolok halálig, hanem mit tudom én, hétfőn sztori játék, kedden valami, ami most hátráltató tényező az a net, de hát ezen is majd túl leszünk, úgyhogy majd ki lesz találva ez. Ennyi. Igen, rámentem ezekre a hangokra, mert azért be lehet tőlük szarni. Na, olvassuk tovább. And there was the page disappear. And then... És aztán ott vala ez az oldal. Ez az oldal. The first page they had found. Az első, amit megtaláltak, de az utolsó. Az első lépés egy borzalmas mélységbe. A titkos igazság rambling, az most nem jut eszembe, mit jelent? Anat. Nem tudom most milyen anat. Anat. Ez most honnan jött, hogy anat? Anett. Milyen Anett? Így se értem, hogy kiről van szó. Azt mondtad, hogy Anett. Na mindegy. Tehát a titkos igazság, a threshold, hogy fordítsam, ezt a küszöbön túl van. Olvasod a szavakat, ezeket a szavakat. Úgy érzed, hogy egy üzenetté áll össze. Az üzenet. Valaki tudja, hogy itt vannak. Mit csinálnak. Valaki egy játékot játszik. Egy meghívást küld nekik. Hogy képesek nem elfogadni. Síra, udeszítév. Bassz meg, ellenvék olyan durván tud élni. Síra, udeszítév. Ja, Anett. Ne fárasz! Az interneten, mert mobilnetről vagyok. Hallgatóság. Hogy fordítsam ezt a mondatot? Értem, mit jelent, körül tudom írni, tehát, hogy ilyen a valószínűtlen rejtét prezentálja nekik, és ennek a hallgatóságát, vagy megfigyelését, hogy nem tudják elfogadni, hogy nem tudnak ebbe csatlakozni. Még ha tudják is, hogy ez úgy fog végződni, hogy sérülni fognak. Oké, köszi manuszkript, bedurvult a dolog.
Van-e itt új? Aha, alap. They found a page in the woods. Találtunk. Story about these events. What is Nightingale's role in this? I carry his words close to my chest now. Inside, the awful truth. Ez undorító igazság. Dig it out. Something was put inside him. In his chest. Hogy valami beleíraktak. I must find out what. Tudom, hogy mit. Kiágták a szívét, és a helyére beraktak valamit. Found all I can here. Time to properly examine the body. See what I can find inside. Soha meg kell vizsgálni a bodit. And all I can, minden megtanultam, amit itt lehet, elsajátítottam. Vissza kell menni a városba megvizsgálni. Hát ja, vártam egy halott kém. I think something's been put inside Nightingale's body. Tell the deputies to get the body to the town morgue. Okay. Hogy így tudok vikeszelni, jó. És ez most még kell nekem? Na, mindegy. De azt hittem, hogy tudatsz és meghalasz. Aztán akartam készen. That page made sure it read like a story. Like a scene from a thriller. I hate all of it. Olyan, mint egy jelenet egy thrillerben. I believe it. But what's the purpose? They're Mi a twisting cél? events to create their own narrative to do what? Entertain some fantasy? Annyira kurva jó az atmoszférája ennek a játéknak. Minden nagyon összerakták. Witnesses to their design? All the above? It's all about control. Deciding what happens to who. Don't let it drag you in. Too late. Szépen I'm already rángosan. hooked. I need the next chapter. I hope you didn't get stuck in any of those big puddles. Crazy flooding down there, huh? Just like I said. Durva, imádom. Jó, hát... Vissza kéne menni a városba, nem? Ja. Deputy, I want the body taken back to town for a proper examination ASAP. Well, sure. But Na, asap megvizsgáljuk. for another week after Deerfest. Not a problem. I'll do it myself. Oh, and Sheriff Frank called to say he's got the bookers at the Oh Deer Diner in town. Halott nem lesz itt egy hétig a Deerfestig. To the gate. Tényleg a Deerfest mekkora bulit. Not just up the hill. Shortcut key. Thanks. Return to Bright Falls, take the car back to Bright Falls. Hát vigyük vissza az Let's autót get the Bright car, Falls. drive to Bright Falls, and talk to these witnesses. Istenem, hát ahogy a víz fodrozódott a léptőjön, de szép. I could use a cup of coffee. Let's try that shortcut the deputy mentioned. Sounds good. Tessék, gyere papa. Kinyitottam a ajtót. Dugunk, ha visszaértünk. So far. Murders aside. Szép városnak tűnik. A gyilkosságot leszámítva. We should go for a hike if we get a chance. Nevetnék kirándul. Deputies aren't exactly Gonoszkodsz, Anderson. but hopefully the sheriff will be more helpful. Not a surprise about the deputies. Doubt they see much stuff this gruesome. Mert rosszul mondtam, hogy nem sheriff voltam, sheriff helyettes, ugye? Na, meg mire fogunk gyűjteni? Can't fit the clues. 40-90-es gépre. Heart removed, tripod, tracks leading to a dead end. Tripod for a camera? To record a snuff film? Maybe. And why take out his heart just to throw it away? To stuff in something for us to find. The Federal Bureau of Control? That's a new one. Toxic volcanic gas, huh? Toxikus vulkáni gázok.
Well, what's so unusual about volcanic gas? Szóval mit tudtunk meg? De összefoglalom, ha nem pofáznak. Here we are. Let's drive back to town and meet the sheriff at the FBI ügynök eltűnt 13 éve, megdöglött állapotban került elő a tóból, ahonnan ő saját lábán kimászott. Volt valami lag. Nézzük, hogy... Nem ezt akartam. Jó, most pörög a processzor keményen. Na, visszaesett jó a normál értékre, megint 30%. Na mindegy. I smell coffee. Na, megint kávézi, papa. Hello. Milyen beszédes vagy? Te mit tudsz? Tírfest folyamatban. Gyönyörű ez a kisváros. Ide elköltözni, leszámítva a brutális gyilkosságokat, ahogy ők is mondták. De most annyit megcsinálok, hogy megnézem, ha minden maximum hogy nézek ki, mert úgy játszhatatlan lesz. De azt mondom, hogy hány. Csak kíváncsi vagyok rá, hogy ez a tó. Csak én nem látok változást? Hát ez újra kéne indítani. Hoppá. Így van, itt mindenki mindenkit, csak senki nem tudja ki a gyilkos. Érdekes volt. Akkor vissza az alapokhoz. Ez maradhat. Árnyalakok maradjanak. Az maradhat szerintem. Ez is maradhat. Ez ne legyen ultra. Ray tracingnek csá van. Minimálisan látom a különbséget. Játékban jobb. Oh dear dinner. Ó, várj itt, hogy tudok... Nem csinálsz, print screen. Igen. Nice to meet you, Sheriff. I'm set for coffee. You know, I wouldn't say no to another. I'm Agent Saga Anderson. Elfogadom a kevét, én sem mondok nemet egy másikra. Tim Brinker. And let me just say I'm happy you two are here. Frankly, we could use the help. Tudjuk használni segítséget. Ivan's-tól, there was a witness. Your deputies said you had a couple of witnesses here. Van itt pár tanú. De gyanúsnak tűnnek. No, no, the Bookers don't strike me as the murdering type, but you can decide for yourselves. They're just inside having coffee and pie to calm their nerves. I'll see what they have to say. Casey, you compare notes with the sheriff. Take your time. Jaj. De lepődjetek meg, hogyha egyszer hanyattesek, néha kikapcsol a szőknek a hátadőlésgátlója. Sure. But it's slowed down ever since Cauldron Lake was fenced off. Let me guess.
Missing person cases spiked around 2010. The fence was built just after. Egész Caldron légkörbe lett kerítés ezzel. És 2010-ben sok ember eltűnt, és emiatt. Meg kéne találnom a... Hol lehet a hajót? Hajót kém? Halott kém. Nem? Hosszú nyomás térkép. Bright Falls, Undiscovered Map. Ott kéne volna találni egy Bright Falls-os térképet. Jaj. De értem. És értem, hogy ott van a határa játékban, de... Grand reopening. The Founders Park was relocated here as our small town keeps growing. Founders Park. I'll be back in a second. Roger. Tweet, my sweet. Now why'd you go and do that? Passage of time is deceiving. The days of our lives are fleeting, And the end, in the end, they end. So how have you been? I hear things are looking up for you. Oh, thank you. Yes, that's correct. My efforts are being rewarded in abundance. Csak segítséget nem ad a játék. Áthúztam magamnak egy kubról, jó vagyok. Na, valahogy kell lenni halott filmnek. Ez mi ez? Happy Harvest. Kids all of ages celebrate Deerfest at the Happy Harvest Bright Fall 81. Szarvas Fesztivál. És mi a 68-on voltunk itt ellenne. Jön leírva Town Hall. Az nem kell. The bank is closed. A Buradér feszélyet mindenből van zárva. Várjál. Jól. De a rendőrség. Feltételezem, akkor itt kell lenni a cuccmáknak. Interview with witness. At the dinner! Bazd meg! Viszont itt a térkép. Jó, akkor adott segítséget a játék, csak egy kikurt kretén vagyok, és nem néztem, hogy mi a feladat. És mentem hullát boncolni, ahelyett, hogy elmentem volna a dinnerbe a szemtanúkkal jó pofizni. Elderwood, Place Lodge. Ahol a történet találkozik a vendég. Történet találkozik a vendég szeretettel. Kell menni, ott van az étterem. Ha, ezzel bukok le. Jó, ez így ügyes volt. Gyerünk baba, haladjál. Nagyon sok minden nincs meg. Nekem figyelsz, kis csávó. FBI ügynök vagyok. Szétütlek a faszra. Van a... Excuse me. I'm Agent Saga Anderson.
Are you the bookers? That's us. I'm Tammy and he's Ed. Hello, officer. Just Saga is fine, Ed. So are we being charged with anything? Because if not, we'd love to get back to our hotel and decompress after what we saw. Take a bath, scream into pillows, that kind of thing. We're not charging you. I just have a few questions. Nothing to stress about, okay? Miért voltatok a Cardon Lake-ben? What were you doing in Cauldron Lake last night? I'm a writer. Író vagyok. Igazi bűncselekmény. Doing some research on a famous novelist, Alan Wake, who went missing here. Alan Wake, na ezt mondtam. Perfectly legal. Ugye a híres író Alan Wake eltűnése után jött nyomozni, aki itt tűnt el. So what did you see in the woods? This naked dude came out of the lake, and he was acting crazy. Ha ők voltak a két lámpás. He must have been on something. Unless skinny dipping at dawn is a thing around here. Then we heard shooting. We ran into Shooting. psychos in deer masks. A kultisták. Tearing into the naked guy with knives, like some kind of satanic cult. And then we bolted and called the cops. What makes you say it was a cult? Egy kultist. Egy kultusz. Maszk és a kések nem volt elég. Megémeltek, hogy a fakultusz. Mit találtatok? Mi volt ez a... Jézus, mi történik itt? Na, akkor megyünk az elmepalotába. Nem térkép. Bassz meg. Kézbord, igen. Previous murders. Background case. The bookers describe multiple attackers wearing deer masks, shunting and tear into the guy with a knife. A bokerszék leírás alapján több támadó szarvasmaszkot viseltek és kantálták tearing into the guy with the knives. Széttépjük a csávót egy késsel. Kedves. Jó, eltévedtem. We're dealing with an organized group of killers, not a lone serial killer. Nem egy sorozatgyilkos, egy szervezett csapat, akik céllal dolgoznak, rituális gyilkosok. Case closed. The cult of the tree is behind these murders. This case just became much more complicated. Fakultusz van emögött. Picsába. Mindig a fakultuszosokkal van a baj. But it's my first cult case. Exciting. Az első ilyen. Case. Menő. Okay. Boss. Interview the witnesses. Oké, akkor vannak még. Kivel kell még itt beszélni? Istenem, lenne is értem itt. Ó, a zenegép. It was out of order. Nem működik. Poor old thing can only take so much of the same song being played over and over. I must be a fan of coconut at the next person but come. Szegény öreg. Cucc. Jaj, elege lett, hogy túl sokat játszotta újra és újra ugyanazt a dalt. Nagy rajongó vagyok én is a kokonátnak, de... Nem, én sem nagy rajongó vagyok a kokonátnak, mint a következő személy, de... Ugyan már! Úrva lágy. Ezekkel kéne beszélnem.
De jó, volt egy internet szakadásom. Jó. Mivel kéne beszélnem? Interview the witness, de ők vannak. Ő nem az. Ó, várjál. Hát persze, be kell ide menni a sötétbe. Rest easy, buddy. Ilyen számodra könnyű a föld. Can't open this with my bare hands. The key to shortcut gate and control given by first deputy. Ja, hogy az a jó, oké? Okay? Ja, várjál. Oké, ez nem megy. Férfi WC. Aha, ja, hát igen. A tükröt azt kikapcsoltuk. Ha meg lenne a 40-90-es, akkor mondjuk egy i9-es procihoz. Olyan vagyok annyira? Mindegy. Nem kell tökéletesnek lenni. Employees only. Jó, még nem is tudom, miért kellett ide bejönni. Azt hittem, találkozunk megint a banyával a tóból. Csak két ember bunkerszék csak a... Jaj, bassza meg, de hittem. Grég, mert nem tudok mit csinálni. Készboard. Igen. Látok új kérdést. Ó, profilozni kell. Haha, hogy ez volt. Jó, oké, megvan. Tehát ez a bevillanás, amikor elmosod a képernyőn, szerint, hogy valami profilozásom. Cauldron Lake. Miért voltak ott vajon? Mondják, az író beesett, és azért épült a kerítés, hogy elrejtsem jöttem. Nincs elteres. Könyveimnek vannak kérdések. Tammy's book. Who the fuck is Tammy? Hát jó. What are the bookers telling me? I found their necklace. The symbol is 2 triangles. The cult wants their spruce tree. Aha, talált egy nyakláncot, és a kultusznak a jelez a két háromszög. Aha, kezd összeállni. Vagy még kurvára nem, de valami történik. So you found something there, right? A necklace these cultists may have dropped. Okay. Wow. How did you put that together? It's evidence. You need to hand it over. Told you not to keep that thing to me. Mondta, hogy ne tartsd meg, Demi. Thanks. This could prove to be helpful. Do me a favor. Stick around town for now in case we have any more questions. Like we'd even dream of missing dear Fez. Oh God. Saga Anderson. As I live and breathe. De fura lett a hang. I thought we'd never see you back here after that awful thing happened to your baby girl. Mi? How are you? I'm sorry. Who are you? I don't know what you're talking about. It's me, silly. Rose. You know me. I don't think I do. And what horrible thing happened to my baby girl?
She drowned. Mi van? Daughter. Lányod megfulladt. That's so weird. You don't remember. Nem emlékszem? How do you have a daughter? Nem tudta, hogy van gyerekem. Oh, I know what this is. You're blocking out your traumatic memories. Ilyen fasz. All the time. No. You're mistaking me for someone else. Valaki összeköversz, csak tudom a nevemet. If you say so. Kezd egyre rejtélyesebb lenni. Jó, imádom. Honnan ismerik egymást? Help me out. How do you think we know each other? We all know each other around here. Mindenki ismer mindenkit It's been itt. a while, but I never forget a face. Rég volt, de nem felejtek el egy arcot. Vagy egy Kevinen. Seen anything out of the ordinary in town lately? Suspicious people in Deermath? Ez nagyon fontos, ezt mindig fel kell tenni szerepjátékba is, főleg amit a Bálint barátom azt megtanította. A legjobb kérdés, történt-e errefelé bármi szokatlan? Kurva jó játék. Story. Szia Kori, hello. Jaj, igen, és ez is ugye, hogy mindenki szaros maszkot hord most. A kultisták meg ugye hát alapvetően megtudtuk. Hát most mindenki megjön a Deerfest. Bizu Korikám, hogy vagy? All set? My guys have Nightingale at the morgue if you're ready to go take a look. Let's go. Menjünk. Well, Casey, I got a lead. Looks like we're dealing with a cult. The cult of the tree. A murder cult. Gyilkos szekta. Szekta! Ez a szó nem jutott eszembe. Only the urban legend. If you're in the woods at night, the cult will get you. That sort of thing. We're not gonna find out you're the grand Hát tudod. something, are we? I played some D&D back in the day. Mosolok tarkiba. Jaj! Én meg fogok halni itt stream közben, mert a székemnek ez a cucc, ami be kell nyomni, hogy ne dőljön hát, az ami folyamat kiakad. Na megyünk boncolni. Kedvenc játékom volt az első rész, és eddig ez a rész, bazd meg. Sajnos le kellett vennem a grafikát, a 3080 és a Ryzen 9 az döglődik a fullon. Le kell venni a 4090-et, meg az i9-et előre nézve. Szóval spórolni kell. Hey boss, corpse is downstairs ready to go. Hullalánt van. I'd like to take a closer look as soon as possible. Hát. Lead the way, Sheriff. Mutasd az utat, sheriff. Oh, this is the Bright Falls Sheriff Station. Just here to pay my ticket. Let us know. We appreciate the support, Sheriff. Jöjj. Mi, hogy váltja a kamerát, a játék az zavaró. So we share a morgue with the funeral home next door. It's a shoestring budget. A hullaházunk közös a szomszédos temetkezési vállalkozással. Anyagi megfontolásból. Kurva jók ezek a szövegek. Bassza meg, ezek a fények, a színek. Imádom. Nagyon tetszik ez az atmoszféra. Hányos szinten vagy egyébként Kori Tarkiba? Nagyon régen tudtalak nézni, sajnos délelőtt dolgozom. Zárt ajtó, jó van. Okay. Let's take a look at outpatient. I'll start with the external inspection. Pici a pöcse, azt már most megmondom. Hát kezdjük. What other clues can the body give me? There's writing on here. Írás van ott. Can't make it out. Nem tudom kivenni. Helyét, bazd meg, az kemény. Ja, azt hittem, hogy lesz. They did leave something inside his chest. Te bent hagytak valamit a melkasába.
This looks like text. És egy szöveg. A tattoo? Nightingale didn't strike me as a... Én csak szórakoztak. Aha. Ja, hát nem kell mindig, hogy hülyekolni. Védekezés. Oké. Dióéjban miből szól a játék? Oké. DC-ben fönt van egy részletesebb leírás. Mindjárt mondom, hol. Bocsánat, csak elküldöm ismerősömnek egy mérges fején. DC, és van itt egy ilyen, hogy menetrend. Nem, bocsánat, nem menetrend, hanem van egy ilyen valahol, hogy gameplay, tervezett gameplay. Mindegy, bemész a kávézóban, azt se találom, baszki, semmit nem találok most. És ott van egy hiperhivatkozás elvileg, de tudod mit? Bemásolom ide, így könnyebb lesz. Ott megtalálod az előzményt. 2010-ben a kedvenc játékom volt, nagyon-nagyon-nagyon-nagyon-nagyon-nagyon a kedvencem az LMV-k, és arról szól, hogy egy író a feleséggel elutazik Bright Fallsba, írói válság, stb., horroríró, hangulat dolog, stb. Eltűnik a felesége, elkezdik keresni, és az a vége, hogy a felesége megmenekül, ő viszont bekerül a sötétbe, a tó mélyén. Ugye ez a Cauldron Lake, ami itt van, ez a sötétségnek egy ilyen misztikus helye. Ez így nagyon hülyén hangzik, a videóban meg a leírásban ez jobb. És 13 évvel később egy sorozatgyilkos után nyomozó FBI páros eljön Bright Fallsban, ahol egy újabb hulla tűnik föl, épp őt vizsgáljuk, és hát ilyen természet fölötti misztikus dolgok történnek. Ha valamihez hasonlítani kéne a sorozatot, akkor X-akták, Twin Peaks-nek a hangulata abszolút a régi tévésorozatok hangulatát hozza az epizódikus részekkel, a cliffhangerökkel, az apró nyomokkal, a színvilága és az atmoszférája az full, ez a X-szakták-szerű, én imádom, és most nyomozunk, hogy ki a gyilkos. Ugye hát a nyomozók, ők egy, előbb mondtam, mi ez a kultiszt magyarul, szektásokra gyanakodnak, és most a hullán is találunk írásnyomokat, stb. És hát én se tudom, hogy a további miről fog szólni. Egy thriller, egy természet fölötti thriller detektív sorozatnak a végigjátszása. Talán így tudnám a legjobban ismertetni. De ha van játék, amit szerez be, azt hiszem most ilyen 1-2 euróért be tudod szerezni, az az LMV-k, remastered, vagy nem is kell a remastered, mert szerintem az előtt is elég élvezhető. Ez ebben a játékokban a történet a lényeg. Na most nyilván, nekem most médiumra van véve, a grafikai nagyon szépen fut, meg szép is a játék. Azért meg akarom nézni, majd milyen amikor, és meg is fogom nézni majd YouTube-on valakinél 4K-ba, hogy milyen az, amikor minden ki van maxolva, mert szerintem be fog fosni. De a hangulat, az atmoszféra, úristen. Egyébként Tarkovra is emlékeztet a szó szférája, rögni fogsz. Kiklikkeltem a játékból, megértem. Jó, vannak nyomaink, visszajönk az elmepalotába. Cases. Várjál. The Cult of the Tree. Background case, accumulate clues about broader ongoing topics. Aha, ez háttéranyag. Most a szekta után kell nyomoznunk. Ó, bezd meg. Aha, akkor van egy ez micsoda? Nem tudtam olvasni. What kind of cult? Milyen szekta? A szekta célja. De szerintem ide jön. Ez a szimbólumuk.
Jury can be used as a subtle indicator of membership, but this is subtle badge of pride. Egy szektárnak lehet ilyen tagságjelölője, tehát ez a titkos jel, hogy ő szektatag, de hát ez nem túl feltűnésmentes, vagy ilyen visszafogott. Inkább ez valami a büszkeségnek a jele. Hoppá. Cultists were wearing their mask. Az is ide fog jönni. Mondom, ide fog jönni. Ó, apát fasza. Is the purpose marking territory? A warning fist. Like something out of a horn. Mi a cél? Ja igen, a fába is belekarcoltam egy csomó helyre, hogy mi a célja ennek? A terület megjelölése, egy figyelmeztetés, ilyen felsőbbrendűnek érzi magát tőle, mint egy horror filmtől. És Cold Wearing Mask. Nem ide jön. Who's involved? Aha. Ez ide fog jönni szerintem. Nem, akkor apát fasza. Think, Saga. Gondolkodok, de ilyen pöcsömre gondoljak itt. Saga, nem tudom, hogy milyen cool. Mint evidence. De még kéne? Nem? Oda? Nem? Proctus find evidence. Aha, akkor ezt még nem tudom ide berakni. Jó, tőletek nem tudok elmenni, értem. Ma nem tudom, mi történt, kinyitottunk, hogy ilyenkor itt mi van. Ide se tudok bemenni. Még párszor elég érdekesnek tűnik. Nightingale beléjét kéne examinálni. De én ezt examináltam. Ultisvír, délmaszk. Igen. Nem. Onnan is hiányzik valami. Onnan is hiányzik még nyom. Ó, bazen profilozni kell. Na, ezt el szoktam felejteni. Csak egy manuszkript. Nem. A profilozni. Nincs elég, hogy hívják. Mit kell vajon csinálni? Most én nem tudom, mit kell csinálni. Teste meg van vizsgálva. Több nyomom nincs. Beszélni nem akar velem senki. Ez interesting.
Kézbordon tudnék bármit csinálni. That's the purpose. Várjál? Lehet, hogy ide jön? Nem, mert csak kérdésre lehet rakni. Az nem jó. Ó, várj! Most beadta. Na, ezeket viszont nem szeretem ilyen témában. Cult Psychology. Elrejtik az arcukon. Nem elég alaposak, vagy nem elég megalapozottak, hogy nyíltan működjenek, és kapcsolódásuk van a Szarvas Fesztivállal. De most talán tudok profilozni. Nope. Nope. Jó, nem kell mindig profilozni. Így van bevonva. Jó, de hol a... Kézis, ez az. Previous murders. Ez nem kell. Examination of our Nightingale. Time to see what Nightingale's body can tell us. Értem. Most jön akkor, hogy mit találtunk benne. Szia Blézius! Hello, hello, hello! Istenem, de rég láttalak, hát mi van veled? Anything to learn from the body. Jó, ezeket tudtuk eddig is. Ez. Igen, halál oka. Ezt elég is tudtuk. Ezeket tudtuk eddig is. Minden gyilkosságnál, ami után nyomoznak. Átérzem, és most kezdtem új helyen, aztán eléggé az érzésem, hogy le fogja gyilkolni az idegeimet, viszont a streamelést azt akarom folytatni, meg komoly terveket összeírtam. Hétfő-szerda vasárnap lesz a 3 fix nap, meg a csatornapontrendszert nagyon át akarom alakítani, nyeremények, stb. Tehát úgy vissza a régi kerékbe. Sok story game, horror, mindenféle, FPS is nyilván. Lehet, hogy egyszer GTRP-be is fölnézünk kéne, de most szaranetem nagyon. Van új overlay, minden ma debütált az is, úgyhogy nagyon bízom benne, hogy újra visszajön a régi nagy streamelgetés. Na, most ott tartunk, ugye nyomozunk akik után nyomoztunk, és vannak összefüggő nyomok, mindegyiknek van ez a horzsolás is ebbe a csuklóján, a bokáján, mindegyik így fel volt puffadva a víztől, és hát nem mindegy, de igazából mindegy, ki volt, a chest woundba halt bele, tehát a mellkasi traumába, sebbe. Úgyhogy Nightingale ügynök is így halt meg, aki 2010-ben 13 éve tűnt el. Nem ismerted? A Discordomon fönt van a Alan Wake 1-nek a spoilermentes ismertetője. Nekem a kedvenc gémem a Twin Peaks és az X-aktákat tudnám talán fölhozni hangulatba, amihez hasonlít. Gyorsan akartam mondani, a híres horror, Stephen Hawking könyvek ihlették nagyon sokba, ugye a fő szereplő egy író, aki jelenleg eltűnt 13 éve, és mi most egy sorozatgyilkos után kezdtünk nyomozni, de kiderült, hogy nem egy sorozatgyilkos, hanem egy kultusznak a tagjai, úgyhogy csak ajánlani tudom, nekem
a No 1 játék. Bárki bármit mond, biztos mindenkinek van játék, ami jobban, vagy csomó embernek van, ami jobban tetszik, meg azt mondja, hogy jobb játékok vannak nála. Nekem a No 1 játék. Életemben nem volt olyan játékélmény, mint az első résszel. És nagyon szeretem a Sherlock Holmes játékokat, a Devil's Daughter-t, meg a nem jut eszembe az előtt lévő része, mi volt a cím, azokat ki is játszottam az elmúlt időszakban. Imádom a nyomozós dolgokat, abban volt ilyen elmepalota, meg ilyen storyboard összetétel, úgyhogy nekem ez a játék ez nagyon adja. Na szóval ott tartottunk, hogy rituális írás. Did the killer write this on the heart? How? I can't make out what it says. Tehát a gyilkosok valamit ráírtak a szívre, érted, ez egy kérdés, hogy tették, és nem tudom elolvasni. Ja, bocsánat. És a gyilkos az áldozat bőre alatt is. Tattoo on body and heart, how did killers have time, doesn't make a sense. Tehát tetoválva van a teste és a szíve is, szöveggel. Hogy csinálták ezt a gyilkosok? Hogy volt rá idejük? Egyszerűen nincs értelme. Anything to learn from the body, cause of voting, strange tattoo, igen. Something was inserted into the chest. Aha. Bolsz 2, nem ezt akartam. Y. Ez van, pedig ez van, the chest cavity. Aha, meg kell néznem most a mákas mélyedést. Ajaj. Én boncolás lesz. Ja, nem csak belenyúl. Na, mit találunk benne? Tippelek egy manuszkriptet. Mondtam. Ennyire tudtam, hogy az lesz. Eddig sértett, hiszen a metőt. Fénybántja az elraboltakat. Gondolod te? Ugye vannak a tékenek, az elraboltak, ők ilyen árnyéklények, és a fénnyel lehet őket bántalmazni, amire felhívta ellen a figyelmet, úgyhogy... Őket Blazius, ahogy Korinak is mondtam, az első része $1-2 beszerezhető. Én tényleg azt mondom, ha szeretnék kikapcsoló játékot, nem hosszú. Ez mi a fasz volt? Mi a fasz? A clickert keresi ez, és ez egy öngyújtó. Hát ez így nem jó. Saga Anderson KO. Nem skippelni akarom, hanem a lámpát bekapcsolni. Nem láttad. Nem képtelen látni az erős fényben. Ott a pisztolyom. Stay in the light to avoid being detected by an... Aha, fénybe be. Safe havens will restore some of your health. If you leave or attack from safe haven when in combat, it will become temporarily unavailable. Aha. Lemerült a lámpám, bazd meg.
My gun's out in the hall. Gotta get it back. Nem lát a fénybe. Hol kell menni? Bassz meg! Burn is darkness shield a way to expose the source point. Destroying a source point deals devastating damage. Ezt tudjuk. Darkness shield. Sötét pajzs. Mennyi az idő? 10 óra. 20 óra. This is not how the story goes. Most kösz. Beszólt a játék, hogy nem így megy a történet. Aha, ennyire előre dobott. Oké, fassa. Srácok, van egy rossz hírem, meg fogtok dögleni. Akkor kezdhetjük a műtétet? Itt én nem menthetek, nincs manuális mentés. It's the same type of page we found at Cauldron Lake. Nightingale hunted Saga. Didn't see her. Jaj, az Ellen arca. Into bright light. Light heard them, made them vulnerable. Nightingale had no heart, but here he was, killing. Someone's created a fucked up fantasy about us. Hey, hold on. We found these kinds of pages. I didn't think they were relevant to this case. Ilyen papírokat nem gondoltuk, hogy... Srác tök úgy néz ki, mint a X-Menből a jeges csávó. Tudom a színész nevét. Mi a fasz? Gyerünk. Ja, másokat is gyilkol, fasza. Didn't see her. Could not see into bright light. My gun's out in the hall. Gotta get it back. Szépen oké. Now. Baszd meg. Sónes mor. Szerintem igen, ahogy... Baszd meg. Egy pillanat türelem.
Szia Csonti, hello, hello. Na, most hogy szétvertem a setupot, a széken megint anyaddőt. Nagyon fontos a zene ebben a ezt akartam. Ebben a játékban nagyon fontos a zene. Az első részben van az Old God of Asgard zenekar, akiknek a dalai, a Port of the Falls egyébként a való zenekar, akik játszották őket, voltak az utalások arra, hogy lehet megoldani a sztorit. Mizu veled, Csontikám, hogy 1000 éve. Visszatérek a rendszeres streamhez, a LMV-ket végigcsapatjuk, menetrendben látjátok, hogy beraktam 7 időpontot, onnantól kezdve minden hétfő, szerda, vasárnap lesz stream. A vasárnapi streamig gondolkodom, de szerintem az ilyen 5-6-kor kezdődik majd, ez még ki lesz találva, szép magyar mondat volt, viszont hétfőn, szerdán mindig 8-kor kezdek, a héten csütörtök, péntek lesz még stream, 8 órai kezdettel, vasárnap meg 5-kor, utána kitaláljuk, hogy a vasárnap hogy legyen, vissza akarom állítani a csatornát. Sok story game, sok horror lesz szerintem, platformerek, mindenféle. De jó ez a szem. Isten, ez a játék, gyerekek, én amikor letöltődött Epicről, és megvolt, én megkönnyeztem. Imádom. Én ennyire játékban is olyan voltam szerelmes. Thriller, bármelysz. De menjünk tovább. He didn't have a heart, but he still got up. The page predicted all of it. It helped me fight him. He just disappeared? What the hell is going on here? We need to figure that out if we're going to do anything about it. Újabb papír. Somehow we need to make sense of this. Saga was back at Cauldron Lake. Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Finding a way in would be difficult. A ritual. Saga would learn how. Stop the monster. The victim was one of their own. Nem ez. It was a mess like a bomb. Igen, flick. A switch, it goes click, so igen. Szóval az visszatért Cauldronikra. Ő is ott volt. Nightingale. Was but wasn't. Volt, de nem volt. Taken egy elrabolt, a Creature of Darkness, a sötétség gyermeke. He was beyond her reach. Elérhetetlen volt. Where some on the strange reality. Dark place merged with ours. Ahol egy furcsa valóság, a sötét hely, és a mi valóságunk összeolvadt. Szia, Roller! This place and the dark place, a trap thrown over top. Egy csapda toppant elő, drawing everything beneath it. Megfullasztott mindent alatta, a sötétség áradása, árasztott, befedett mindent, megrontott mindent, megrohasztott. Alap úgy hívja ezt a körzetet, vagy overlap, lekörözött. Oké. Pursue Nightingale into the overlap. Saga üldözte Nightingale-t ebbe a overlapbe. Találni egy utat befelé nehéz lesz. Pontos lépések lesz szükség. A rítus. Meg kell tanulni a rítust. Megállítani a szörnyet, ez az ő feladata, mielőtt újra jönne.
ő bent lesz, és Reá vár. Hát ezt mondjuk szépen is tudnám fordítani, de megmondom őszintén, azért nem olyan egyszerű. I think attacked us. Egy halott ember szörnyével. A fénye lehet küzdeni ellen. A lapok megjósolják a jövőt. Nincs racionális magyarázat. Ez az ügy, amit meg kell oldanunk. Oké. Hol ment Nightingale? Mi ez az overlap? Ennek a lapnak nincs értelme. According to page, it sounds like Nightingale went back to Lake and he is taken. A manuszkript szerint Nightingale visszament a Caldruntóhoz, és ő egy elrabolt, vagy nem is tudom, minek mondjam. Jó, megyünk profilozni. Na, ebbe egy nökkem, hogy profilozol egy élő halottat. Érzem, hogy sehogy. Való, jó, into the dark. Kezdődik, jönnek a zenék, és ebben a játékban a zenéknek mindig fontos szerepe van. Mindig. Zúról lérkem. Jöttél vissza rettegni? Köszönöm, szerelem vezetett az élen, nem mi ez a káposzta? Bocsánat, kolbász káposzta. Kövesd a szarvast, vagy kövesd a bagyot. Ez fontos. És sör. Jó, kövesd a szarvast, ami döner. Zseniás. Igen, az nagyon autentikus. Bécsben is sajnos. Jó, kövesd a szarvast, ami követi a bagyot. Ez a rítus része lesz, az biztos. Figura out where Nightingale went. Take to Casey. Oké, hát én tudom, hol ment. Caldron Lake-hez, és követni kell a szarvast, ami követi a bagyot. Vagy egy szarvas, ami bagoly akar lenni. If I hadn't seen it with my own eyes, need to dig into this, there must be an explanation. Nem hinném el, ha nem láttam volna a saját szememmel. Bele kell ásnom magam, kell lennie magyarázatnak. Victims body are scored in writing. Na, hello. Igen. Extra to the victims on script page found inside, writing has some significant here. Igen, hát tudni kéne, mi van odaírva, de nem tudod elolvasni, te. Véntyúk. Who's involved? Aha.
Kult gól. Jó, akkor nem ez a kult gól, hogy bassz meg. Find evidence, anyád. Oda se. Read manuscript. Kezdődik. Én nem tudom odarakni sehova. Ja, de. Hát én arra emlékszem, amikor barátnőmhöz kimentem Bécsbe, meg kint lakott, és végig mentem Bécs belvárosán, az igazi régi belvároson, a Mária Héfest össze minden szaron, és ott ahol régen azok a kis kávézók, cukrászdák voltak, McDonald's, KFC, Döner, török bőrbolt, meg kínai. Így mondom, jó. His murder matched the other victims. Why didn't they become monsters too? Igen, a többi áldozat miért nem lett szörnyeteg? És hogy tudom kitalálni, hogy hova ment Nightingale? Hova ment a Nightingale? Mi mindig nem tudunk profilozni? Hát de pazd meg, ez a munkád. Rádió, oké. My place-en. Nagyon jó. Imádom az elmepalotáját a csajnak. Hoppá. There is no rational explanation to what we just saw. I'd love to blame this on mass hallucination caused by inhaling volcanic gas, but we both know that's bullshit. This was supernatural. Well, I'm glad you were the one to Imádom ezt a szeket ki fogom dobni. A picsámra. Jó, mindegy, akkor hátradőlök. Maradunk így valahogy, de azért nem jó. Az szörnyű. Bocsánat, srácok, csak mindig kikakad. Én is mindjárt ki fogok akadni. Na, what happened to the sheriff? Mi történt a sheriffel? Betudott, mint elárult a sheriff. The victim of a ritualistic murder turns into a monster. Rituális gyilkosság áldozata szörnyé változott. Hát ki gondolta volna? Nem sajnos, mert van ugye a cső, amin van a szék, és amin billen, oda a leeresztő gombbal tudod betolni, és az akasztja meg. De egy picit hátradőlök, pattan egyet, az kicsúszik, és vuff, megyek hátra. Talán az erősítések. The page places Nightingale back at Cauldron Lake. Calls him a taken. Menjünk vissza. We need to head over there, stop him before anyone else gets hurt. Roli, bazd meg. Roli és a megoldások. A hang egyébként milyen? Nem túl rossz. Sokat szórakoztam a mikrofonnal, csak most ugye. We heard gunshots. You all okay? Did you get spooked by the bodies? Sheriff Breaker disappeared. Nightingale turned into some sort of a monster. Szerintem ő meghalt. You two handle things here. We need to get back to Cauldron Lake immediately. Fuck me. That's terrible. We'll do what we can, man. Na, jó van, köszönöm, köszönöm. Na, raboljuk ki őket. Kellene fog egy csomó loot. Loot. Sok loot, disznót, győz. Elsősegély csomag, na ez új, ilyen, de régen nem volt, azt hiszem.
monsters aren't real, and magic's definitely not real. Do that. Hát vannak ilyenek. Nekem is a régi gamer székem az fönt maradt Pesten, de hát azért mert keresztanyomnak adtam, mert ő neki jó, hogy kényelmesen tud benne ülni, meg sérült a comnyak csontja, de hát leesett a kartám, nem leesett, kiszakadt. Jó, hát ez a Tohónál lesz jó az a... Mi van itt? Can't open this with my bare hands. Még oda bementem volna. Jaj! Mi az, papa? Fényben biztonság vagyunk. Ez kellemes lehetett. Quick slot, menjen balra. Ez mi? Először gondolom, elemek. Hú, passzva. Quick slot, jön le. Ez mi? Traumpad, antasi bandage, restore a good amount. Aha. De szar. Ez teljesen visszaállítja a health-et. Jól van. Jön ide. És akkor, hogyha nyomok egy ilyet... Jó, itt nem veszi elő a fegyvert, de elvileg az lesz majd a megoldás. Nézzünk körül, lehet-e valamit lootolni? Ezek a videók is a régiben voltam. I've heard the government has seized and restricted access to many local nature attractions. That is true, Yanko. Many local attractions have recently become fenced off by the government. Ki hallott ilyet, hogy egy kormány egy természeti alkotást körbekerítés, ez így. Fuck the government! Basszolj a kormány! Elderwood National Park. Which was then. Mirror Peak is megvan, igen. Adventure Tour, hát ez zseniális volt. Na, hol a loot? Lootot ide. Meghalt a sheriff meg az egyik kollégád, de ne zavartasd magad. Képei fontos. Munkád lehet. Kész Tarkov, bazd meg. Lett volna egy fiókos szekrény valahol. Ezek az ajtós csukások, ezek nem lettek túl jól animálva. Nyitható, jó? Jó van, dolgozzá, nem zavarlak. A hónap munkavállalója. Bocsi, jöttem lopni. Mondtam én, hogy jó.
Just a moment, ma'am. Someone will be right with you. Jelentést ír, hogy meg legyen arra. Yeah, megadtam főnök meg az egy kolléganőd. Jó van. Ne hatódj meg ennyire. Nyugodj meg. WC. In stealing the toilet paper, I have been and they are missing every day from stock. Theft is taken seriously around here. It's a sheriff station. Pete's sake. Tudom, hogy valaki dobja a WC-ban, nap eltűnik egy tekercső széppapír. A tolvajlást errefele nagyon komolyan vesszük. Ez egy sheriff őrs Pete szerelmére. One of these days I'm going to catch you red-handed and you better believe you are getting thrown out. What a disgrace you are. Kind of nuts count toilet paper rolls. Sounds like you've got too much stuff on your hands. Hát ez kurva jó. Valaki lapja rendőrösön WC papírt, erre kiakad a sheriff, és utána jönne, ahogy a szöveg, vagy nem tudom, a sheriff nem valamelyik kolléga. Melyik idióta számolja a WC papír tekercseket? Úgy hangzik ez, mint hogy túl sok időd van. Hát ez kurva jó volt. Bocsánat. Jaj. Elég rögtem ennyit. Jó, akkor nem. Ez, igen, itt van a másik munkahős. A főnök megad, mennyi az a pérni, mama. Jó. Akkor menjünk Cardinal Lake-ben. Szerintem szarul vagyunk felszerelve, de who the fuck cares? We need to be prepared in case things escalate more than they already have. Can you call it in, Casey? A smart choice, Anderson. Yeah, Agent Casey here. Yeah. We need backup. The Bright Falls case. Whoever you can spare. Erősítés kell. Aki ráér, mindenki indulja. Aki mozdítható. The pages haven't been wrong yet. We can't assume the person writing these pages isn't playing us. I agree. But it's our best lead. Mercedo won't roll over on the issues. Jaj. Milyen idióta számolja a WC papír tekercseket. Jaj, te jót rögtem, Isten. Tényleg, az autó arra jó, hogy lokációk között utazgass vele. Wow! Wow! I need to come clean, Anderson. I know why Nightingale was here 13 years ago. He was chasing a writer, Alan Wake. A Nightingale is ezért jöttem. She's writing a book on his disappearance. You know the detective character from his books, Alex Casey. Yeah, I've heard the jokes at the office. Cold case Casey. Murder case Casey. Sorry. Haha. It's the same name, similar job. It's the first thing anyone thinks of. It annoyed me, but that was it. Then, 10 years ago, I started getting strange letters in the mail. Fragments of prose describing murders. You've heard the stories about what happened in New York. Some of it, at least. Bodies started to pile up. It was a murder cult.
Turns out the fragments sent to me were from the crime books of Alan Wake. Ó, hogy Ellen könyvei alapján gyilkolt egy szekta. Egy horrorírnak a legjobb, hogyha rejtélyes körülmények között eltűnik. His name does keep popping up. I just wanted you to have all the facts. Next time, give them to me before we find ourselves in the middle of a horror story. Csak hogy mindenki tudja róla, és lehet, hogy be fog ordítani. Nagyon jó, nem? De sikerült. Le van némítva, mi afaszép pofázik. Mit akartam? Ezt? Igen. Hivatkozás másolása. És kérek mindenkit alásson. Itt a... Nézzük meg. This area is supposed to be close to the public. The writer of these pages knows what will happen. Because they're behind this, or because they can see what's coming. Impossible things are happening here. A world operating on different rules. I need to understand this strange logic. To see the clues. To solve the case. Nem, bezárni nem tudom, jó. Gyerő ez a játék. Úristen, de szép. Ez az atmoszféra. Na tényleg itt ugrani kellett. Ja, hogy persze, hogy megy le a nap. Hát... Oh. What sort of cult refers to themselves as a cult? In my experience, they don't. We're not seeing the full picture yet. Melyik szekta hívja magát szekta? Hey, hello there. How are you folks doing? Those restricted area signs don't do a damn Hello, thing, huh? Saga Anderson. Are you two supposed to be here? I'm Ilmo Koskela. Ilmo Koskela. And yes, Stephen here hired me to show him through the woods. He's in town on important government business. Fixing this impressive piece of Ők voltak a tévébe. I'm authorized to be here. And I bet you two are here about that murder. Nasty stuff. How's it going? Jó vagyunk, köszönöm. How did you hear about the murder, Ilmo? Do you know anything that could help us? People tend to tell me things. The Koskela brothers are kind of a household name around here. Speaking of, if you're looking for some fun, stop by Watery. Just down the road from Bright Falls, there's our Coffee World amusement park. There's sauna da vista. And we offer a variety of guided tours, hunting, fishing, hiking, whatever strikes your fancy. You name it, we probably got it. What is this thing? It's just a monitoring station, ma'am. The Federal Bureau of Control checks volcanic activity and air toxicity levels. No need to worry though. Vulkánikus aktivitást ellenőrző és légszennyezettségbír állomás. My mother made this sweater for me. How do you know? I knew it. My mom used to knit those sweaters for me and my brother. Ezek az agyukák mi aranyosak köptek. Was founded by Finnish immigrants. So between your name and the sweater, I figured your family might be from Finland too. Suomi, Finland. Ugye a Remedy ez egy finn cég, és a World of the Force, aki a zenéket írta meg, játsza majd, ők is finn banda. A Federal Bureau of Control. What can you tell me about your bureau? Nothing that isn't classified, I'm afraid. But I don't know anything about a murder. Semmit se titkosít. Gyilkosságról nem tudok. The wiring on
this thing frays every couple months. Olyan világszerűek, hogy nem tud gyilkosságokról. Eljej. They grow real big here with teeth like you wouldn't believe. Can nor right through a garbage can. Cool. Thank you. Na, akkor tök meggyőztek. Bejövünk lootolni. De ott egy szék. Ó, várjál. The sense of tempering signals was routed into the transmitter that is not one of ours. I fixed it also. Investigation department leaving this here in case I'm not being next person to fix these things. If you are reading this, check for tempering. We may want to put more secure metal casing around the home so that the recons can't get to it anymore. Hoppá! Steve Lynn, Chief Technicians. Ezek a mosómedvék, csak a gond van velük. Let's get to the murder side, Casey. A lot of things about this case keep bothering me. De jó oldalazom, milyen jól fut. Hoppá! Casey, te mindig megzavarod a grafikát. Senki se számított rá, szerintem a fejlesztők közül idiótán futsz. Persze sötétedik. És a kurva... Used to activate Saga's flashlight. Our crime scene's drowning. I never minded rain. Feels like home. No sign of Nightingale. But the page did place him at Cauldron Lake in an overlap. So how do we follow him there? Holnap azért áradás. Mocsár. Mocsár! Mert mondtani, jó, fasza. Így több értelme ennek a háznak átnézni szerintem. Már tudom, mi a fasz keresek itt. Monday kills some suspicious activity spotted the fitter thought that saw movement in the bushes, footprints around the area were found. But some were compromised by the fielder not to self, train the fiddler. September 4, nothing to report, 7 animals. Hunters out of the dark. Poachers. Ezek az illegális vadászok, milyenek a... Mirá jó szó, vadorzók. Heard some gunshots. Not one of ours. Got to keep an eye on these people. They could get more. They barging out of there. Aha. Itt bótót. Jött egy nyom. Jaj. Beszaggattam. Sure, the North Side slasher. But that case was completely different. Kurva élet. Romlik a rádiónak a jön. That's right.
kezdek megérteni, hogy miért voltak azok a látomások, szóval el akarta ijeszteni. Writing this down in case it happens again and I forget, I got the feeling again, it hit me suddenly. Finally, 1:15? Feelings my Akma on the approach, the train and I got in the car and drove, kissing it. Started the night, not much moon. As extra, it led me past bright falls to Cauldron Lake. You try to find the right spot, the right emotion, blah blah blah. I scanned the sky for the shapes, the objects, nothing but. And I blink repeatedly, I think I saw the octahedron. Ott már ufók vannak. Hoppá. I got ready to drive back. Person watching me. Here but not here. It's him. I know it is. Does he know I'm getting close? I am on the right track. I was right. Being bright falls. UFOs. UFOk és te. The ultimate guide to spotting unidentified. A tökéletes útbaigazítás, hogy fedez föl UFO-kat? Hát ez gyönyörű. UFO hadászok is vannak itt. Mi volt ez a hang? Arra kell figyelni, hogy manuszkriptek lesznek mindenfele. Nem lehet átmenni? Tökkel vagyok tévedve. Ja nem. Itt van a hulla elvileg, mint a gyilkossági helyszín. Valahol. Itt a jó kis lámpa. János, hogy ez kelleni fog nem sokára. Honnan jöttünk. Nem ezt akartam. Szóval, térkép. Mi a fasz? Rávet a térképre és kifagytunk. Ne! 14 perce mentett. És lehet volna manuál szévre lehetőség. Az meg. És valami beszart. Ezt nem hiszem el. Na, bazd meg volt a játék? Mi az Isten van? És oda is sétunk, mint az előbb. Na jó. Ezt nem hiszem el. Na, várjál. Na jó. Lelövöm a játékot, mert valamiért úgy döntött, hogy most nem akar igazán tovább működni, úgyhogy szerintem mára nagyjából ennyi volt. Mindjárt ránézek, hogy van-e olyan, aki streamel. Holnap folytatjuk, meg fogom csinálni előtte, hogy minden jó legyen. Van-e valaki, aki streamol? Van-e valaki, aki streamol? Van
nagyon jó barátomhoz megyünk, úgyhogy kérlek, maradjatok, gyűjtsétek a pontokat, mert sokat fog érni értékes nyereményjátékokon. Üdvözöljétek nagy szeretettel, légy szíves, írjátok be neki, hogy hashtag ezt. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok velem. Holnap találkozunk 8 órakor, pénteken találkozunk 8 órakor, itt a kamera ide kell nézni. Úgyhogy hello, sziasztok, ne igyatok mosatlan gyümölcslevet, kezeket a paplan fölé, visszatértünk a streambe. És indul a raid, várjátok meg.